Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Ez a Hecat. Ezzel már találkoztunk, nem? Hecat. Revelio. Oda néz. Hát ezt nem. Lumos. És itt van az orrunk előtt. Az a helyzet, hogy fogalmam sincs, hogy most hova kell ezt már visszavinni. Handy resource indeed, your field guide. Ez a játék ilyen. Igazából minden az ölünkbe fog hullani. Elő vagy utóbb. Még egyen lejjebb. Nem? Várjál, valami nem jó. Ugye följebb? Itt balra talán. Gyerekek! Hát ennyit vesződni? Tényleg ennyit vesződünk egy nem is tudom, 100 XP miatt? Húha! Várjál, térképen, GPS-en be kell jelölni a koordinátákat és oda visz. Hol vannak a mellékküldetések? Ez nem az. Melyik lehet az? Lehet, hogy itt nincsen? Ilyen létezik? A lépcsővel szembe, amin feljöttem? Arra nem néztem rá. Minden másra igen. Ergo. Várjál, még egyszer.
Itt van! Hát... Jó van, Gergő, ez szép volt. Köszönöm. Na és hát akkor mondanám, hogy mennyi XP-ért szenvedtünk ennyit. 2 perc kitérő volt igazából az egész. 80 XP. 80. De hát ugye aki a kicsit nem becsüli. Csak hogy egy kicsikét könnyebb legyen feldolgozni ezeket az eseményeket. Itt lejöttünk, aztán fölmegyünk. Aha! Ő a hekkat! I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Föl kell készülnünk, Professor gyerekek. Fig indicated Föl kell a certain készülni. urgency to you completing your defensive magic assignments. Bizony. As such, you are to A learn banya kiképez Incendio, bennünket most. the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who Nem would tudom wish to do egyébként, us hogy milyen harm. új varázslatot tudnak még tanítani nekünk, mert azért... Tehát azt a trollt, ahogy elraktuk Before we a get started, városba... I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. Abban nem sok When hiba you're volt. finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Incendio. You know where to find me once you've finished. Már valamikor hallottam. Itt tudom én, mi lehet ez? Mi lehet ez? Mi van? Ah, jó, Seems mindegy. crossed wands isn't as secret as it's believed. Menjünk, amerre vissza GPS. Kész. Várjál, ez az a küldetés? Anya! Ne kavarjál itt nekem! Revelio. Lemaradtam. Professor, could you remind me what I'm to do before I can learn Incendio? Certainly. Complete the list of tasks I provided. Then come and see me. At that point, I will teach you the fire-making spell. Ez honnan szerzem meg, baszki? Mi ez? Hát akkor lényegében jó irányba indultunk el az Incendio, tehát itt lényegében ezzel a Luciannel csatázni kell egyet. Jó. Oké. Leverjük. Itt másabb atmoszférájú területeken mozgunk most már. Szegény gyerekkel mit csinálsz, te sutyó? Hát ezt érdemli. Jaj, várja, Ferike segít neked. Ferike segít. Please, Piers, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, Majd confine legközelebb me akkor. inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak Jó havoc van a and kis harm. gólya, hát It was még granted my szerény, privileges, visszafogott. handsome indeed. Or I'd Jaj. fire up the Revelio. Be van szarva, Csóri. to draw up a contract. Revelio. Igen. Ez mégis mi? Levioso. Accio. Lehet, hogy ide valami Revelio. másabb varázslat kell.
Szia, Mortin. Ferenc úr. Jó lesz a varázsló is, igazából. Magas grafikai beállításon játszom egyébként. Ennyi. De hát néha olyan zuhanások vannak FPS-ben, hogy... Atya úristen. De várjál. Úgy bizony. Azt akarom, hogy ez még nagyon a tutoriál, te kurva élet. Ez egészen biztos. Itt minden annyira egyszerű, hogy ez hihetetlen. Aztán lehet, hogy elkiabálom most nagyon. De én marhára azt érzem, hogy még azért, hogy... Hát oké, hogy profiként jöttünk ide, Roxfordba, oké, hogy vérprofiként jöttünk, de azért... Hát azért úgy tudjátok. Azért na. Hol vagy? Lucian. Te vagy az Lucian? Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. Or dueling club of sorts. A temetőres! Invitation only, Ez a so ményanya megint you must have really pofázik. impressed Sebastian. Antal! Atya világ! Micsoda magatartás! Jaj, most lemaradtam. Figyelj, csatázni jöttem, jó? Hát ide küldött a banya. Szeretném, hogyha egy Imagine kicsikét it's quite játszadoznánk something to see the two of egymással. you duel. Légy How does szíves. cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. Tutoriálozgatunk itt, To basszus, liven things hihetetlen. up, the winner is awarded a prize. Őrület. Interested? Mi? Milyen klubba? Milyen klubba kell csatlakozni, vagy hova csatlakozunk? Nem tudom. Csatlakozzunk! Vagy kéressük magunkat? Harcosok klubjába? Ha persze. Hát én mondjuk nagy harcos vagyok. Hát nem tudom. Érdekel ez bennünket? Jól érdekeljen. Of course. Dueling's an entertaining Ugye pastime. fene. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to Anulu bring a partner harcolni. along, or duel alone. So, care to step into the ring? Gyerünk, nyomjuk Get me in the persze, de ring. amúgy, tehát miért van választási lehetősége? Nem is értem. Hát ez a főküldetés. Én úgy... Tudom, We'll talán. make you Vagy nem? regret signing Mindegy. up. Mindegy. Amúgy is, hát tehát meg kell ezt tanulni mindenhogy, mert különben tényleg itt fontos dolgokról nem maradunk. Amúgy fogalmas is mit kell csinálni, de ösztönből lehozzuk. Várjál! Accio. A gyerek azt se tudja, milyen rendezvényen van. Apukáim. Na még egyet légy szíves, mert ez így... Big hits that round. Hát ez... Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, Nagyon jó, hogy ebben you now have beszálltunk, access to the gyerekek, mert official konkrétan cross-wands training dummy. bajnokok Very good lehetünk. way to master spell Akár. combinations. Come and see me, Hát and I'll set it up. természetesen. Again, Engedjük ezt is. congratulations on your first crossed wands victory. Well fought. Na jöhet a See you következő back here kisgyerek. again. Most gyakorolni jöttem. Na még egyet itt le kell játszanom, nincs mese. Figyelj már ide! Next time you need a partner for crossed wands, don't hesitate to call on me. Lucian? Hello, Lucan.
Is the next round of crossed wands all set? Lucan. Why, yes it is. Lucan. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Nem főküldetés Let's do it. szerintem. Brilliant. Are you dueling with a partner? Egyedül játszom. I'll be dueling solo. Then let's get to Nem it. kell nekem ez a 2 kókler. Nem bírom őket. Ready to Mondjuk get a crushed? Sebastian az még úgy 1v2. Apologies in 3. advance. Jó. A kurva életbe. Protego! Levioso! You're better than that! Ah! Levioso! Find the one! Accio! That's all you've got? Levioso! Accio! There goes mine. Levioso! Ah! Kurva életbe, te béna vagy, Feri! Istálóját már bele! Megöllek! Accio! Levioso! Nem jó! Nem baj, kezdjük ezt előről. Nagyon Oof. nem Now jól that didn't better me that védekeztünk. round. Care to go again? I'll give it another go. Újra. Glad to hear it. Még be vagyunk rozsdásodva. Ez sima liba. Levioso! Accio! Mi? Stupid! Levioso! Meg az anyádat. Protego! Levioso! Levioso! Accio! You're better than that! Glad I didn't bet on that. Nem vagyok elégedett. Nem vagyok elégedett. Ferike! Lassú vagy még mindig. I gave it my all. You did indeed. Itt az lesz a kulcs, hogy amikor jön a jelzés, a narancs jelzés, akkor nem elugrani kellene, They'll hanem, really have it in for you. hanem You'd better keep visszafordítani az practicing for ellenfél when you're varázslatát. És ready. Or at least surviving the ráküldeni. next round. Meg a hordókat, I'll let you know tárgyakat when we're ready. alkalmazni. Hope to see you Ha then. ezekre rászokunk és nem elugrálunk a The next az round is ellenfél for all the támadásai gods ellen, then, so akkor to jó, speak. de valamennyi támadást mindig be fogunk kapni, mert van, amikor nem jelez a rendszer, én úgy vettem észre. Tehát valamikor Ferike figyelmét elkerüli az, hogy jön egy varázslat, egy ilyen kis balfátszal varázslat. Úgyhogy ja. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Arra rájöttem-e, hogy a pajzsukat hogyan tudom széttörni? Gondolom a színeket észrevetted. Milyen színeket? Csak rá kell valamit lőni, az hello. Milyen színek? Most komolyan? Még színeket kell nézni? That would be wonderful. Ne Be csináld sure már! to cast all your spells before the Ki a dummy fene rounds. gondolt volna erre? If you need to stop Színek? practicing before you finish all of them, Nem let kell me know. színeket nézni. Rá kell küldeni a lumiózót, az fölmegy a levegőbe, az csúgy, csúgy, csúgy. Kész. Ilyen egyszerűen, nem. Róka. Hogyan nincsen itt el? Most mi van? Accio!
Leviosa. Nicely done. Leviosa. Accio. Excellent form. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Még a játék is mutatta a harcok I say előtt. better to Ahogy discover mutatta. one's weaknesses during Kerül. practice than during a Pont duel. kérdeztél valamit, és You'll emiatt be nem a tudtam fearsome challenger kinézni. now. Arra válaszoltam a kérdésedre. Akkor még én vagyok a hibás. Oh, Assignments all finished. Gergő. Persze. Szép húzás volt. Jó van. Revelio. Egyes szint, tehát ezért mondom, egyes szint kell ehhez. És láttunk olyat is, amihez 16-os szint kell, vagy 11, már nem is tudom pontosan. Szóval még nagyon az elején vagyunk, hát... Pedig ezt nagyon szívesen feltörném. Na jó van. Erégyünk tovább. Itt mit csinálnak? You could have gone a bit easier on me. Jaj te, mindjárt lelöklek a szakadékba, aztán mehetsz egyet lubickolni. Hát mondjuk abban nem sok lubickolás lenne, de... Na jó van. Revelio. Kicsit vissza kell venni az arcunkból, mert most minden összejött. Az a helyzet, aztán most egy kicsit kezd elszállni Ferike. Nem szabad. Ilyenkor rá kell parancsolni egy kicsikét. Megint kezd előjönni belőle a sötétség. A sötétség. Az egész jó, Stanley, jaj. Egészen jó. Ez a macska azóta ott van. Mióta én meglebegtettem egy kicsikét. Accio. Ó, és a Jóri macskát is közelebb lehet húzni. Szegény. Nem ám itt rám hívjátok az állatvédőket. Férges vagyok. Na jó van, egyefene. Összerakom, jó van, nem kell itt problémázni. De amúgy azért plusz XP-t adhatna igazán. Te még azóta itt vagy? Nem fogok neki segíteni. Felejtsétek el, biztos, hogy nem fogok segíteni neki. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Laci, minden oké? I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Incendio! Jó. Várjál. T betű, úgy van, igen. Ezt hova rakjuk be? Menet közben itt lehet változtatni, ugye? Vagy ez hogyan van? De hogyha én ide rakom be, azt mindjárt nem lehet vonni. Akkor rakjuk ide.
Miért nem lehet ebbe a sorba beletenni ezeket a szarokat? Vagy ez hogy működik? Még nincs feloldva? Na mindegy. Igazából a javítás az rohadtul ráér. Ennyi. Ennyi. Mindenki... Oh. Atya úristen, az szegény iskolapad. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Aha. Előbb, mikor harcoltunk ott egymás ellen a klubhelyiségbe, már ott feltűnt, hogy ha nyomni akarom kétszer egymás után ugyanazt a varázslatot, baszki nem lehet. Hát ez, figyelj ide. Hát itt ha megtanulunk jó kombózni, úgy kell csinálni, fölemeljük, sítsúcs, négyes, ide húz, megcsapjuk egy tüzessel, az kész. Ennyi. Menjünk följebb. Egy szinten följebb kell menni. Ezt tanították az előbb egyébként. Puss és pöc. Igen. Fia Bence. Sugárkövetésbe van-e kapcsolva? Mi? Milyen sugárkövetésre gondolsz? Sugárkövetés. Tehetem is vicc. Revelio. Az ott mi? Levioso. Accio. Várjál! Incendio. Mi? Az ki semmi nem jó oda. Revelio. Akkor majd később. Lehet, hogy... Ez ilyen Assassin's Creed-es lesz. Valamit a pálcából ki fog majd lőni, és lehet itt majd indázni, gyerekek, mint a Tarzan. Mibe fogadunk? Vagy mire jó az? Hát baszki, hát semmit nem tudok én oda tenni. Levioso. Lumos. Lumos! Az se jó, semmi nem jó. Incendio. Accio. Levioso. Nem jó, nem jó, nem jó. Hát akkor mindegy, hagyjuk ott, az kész. De valamilyen jelentősége biztos, hogy van, csak még nem tudjuk, hogy mi. De megfejtjük. Minden jó. Olvassam el a tüzes illem. Arra gondolsz, hogy közel kell lennie? Annak a tárgynak, amit az előbb meg akartam vele gyújtani? Incendio. Ja. Oké. Revelio. És hogyan megyek közelebb? Nem lehet közelebb menni igazából. Úristen! Mi van? Megfogod a macskát, felgyújtod, majd odalököd. Gergő! Hogy ez eddig hogy nem jutott eszembe? Nem szabad ilyet csinálni, mert lebannolnak. Nem lehet ilyet. Az állatkínzás. Pont majd egy ilyen játékban lehet ilyet csinálni. Hogyne? Mi van, professzor úr? Megjöttem. Megtanultam mindent, mehetünk. Irány. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand.
You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Jó, hát akkor igazából a kis kaland még Revelio. várat magára. Volt itt hátul egy láda. Róka, nem tudom, mire gondoltál. De megnézzük akkor még egyszer ezt. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Tényleg dobjam be oda a macskát? De macskát az abban nem le. Én bedobnám nagyon szívesen, de... Hát most... You can't imagine how inconvenient travel was. Mármint, hogy jaj, hát most szegény, jaj. Revelio. De az amúgy nagy ötlet, esküszöm, macskát oda bedobni. Lehet, hogy innen oldalról kéne? Meggyújtani? Incendio. Nem jó, nem jó. Levioso. Accio. Az abban ide nem lehet felmászni. Jó, nem mint, hogy ez annyira fontos lenne, most egyébként teszem azt hozzá gyorsan, de... Incendio. Nem jó. Ezt jelenleg mi nem tudjuk megcsinálni, az biztos. 1000%. Revelio. Képtelenség. Incendio. Jó van. Hagyjuk ezeket. Menjünk a dolgunkra. I've always said that travel broadens the mind. Nem, Laci. Hello there. Perhaps you can help me. Do you think anyone has found a secret passage in Hogwarts? Várjál, most hova kell menni? Oda le. Popped up occasionally. Wish I Ha? could see Elnézést. what Ja persze, hát ide be a terembe. Mi? Baszki, eltévedtem egy picikét. Lefele kellett volna menni, nem fölfele. Ahogyne. Ó. Rendben van. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. Milyen B I was in the betű, Three Laci? Broomsticks after Az the egy trouble attack 8-as. and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all Istenem. about? Laci. Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one.
What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Indul a buli. I'll meet you later. Irány a lezárt terület, a tiltott zóna. Ó, anyám. Helyzet az, hogy arankát ki kellett fizessem. Távozik. Elengedtem egy fél órával hamarabb, amiből 18 perc lett. Ó, hogy ez így működik, tehát, hogy innentől kezdve, ugye a kis térképe is gyönyörűen föl van hívva erre a figyelmünk. Nézzük csak meg ezt így. Ja, jó. Ezeket azért érdemes tudni. Tehát itt annyi terület van szerintem ebbe a iskolába, amit még nem fedeztünk fel, hogy őrület. Nem kell arankára fogni. De hát ez az igazság. Ha persze. Ha gyilkolok, akkor a karakter tud-e gonosz lenni? Nem tudom. Worldmapot néztem már, hogy mekkora pálya. Nem. Még nem. Csak itt külön a város meg az iskolát. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. Disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Persze, hát így van, Tomi, hát amennyire lehet. Kapja. Jaj! Gyorsan! Istálóját bele nyert a piros. Rosszat nyomtam. Figyelni kell nagyon. Na várja, most ez mit tud? Mi van? Ha elkezd felszpotolni valami őr, ezt benyomom, akkor lényegében nem lát. Ez olyan, mint a Harry Potternek volt a köpenye. Aminek pontosan már nem tudom a nevét. Hát ezt hova tegyük be? A világítás az biztos, hogy kelleni fog. Jó, legyen így. Igazából lebegtetés az jó, tűz az jó. Világítás meg kell, 4-es. Azt a büdös. És ez meddig működik? Végig? Micsoda? Hogy vesz észre? Azért lát. Aha, tehát valamennyire azért gyanússá válunk neki, csak nem tudom, mitől veheti. Ja, aha, tehát lényegében ugye, ahogy... Jó, értem. Mint a filmben. Éjszaka nem nagyon szabad itt mászkálni. Itt már voltunk mi nappal, hát itt játszadoztunk ezzel a szarra. Bizony, meg ott csináltuk meg a térképes küldetést. Ott volt a trükkös ajtó lent. Gyerekek. Ismerem már, mint a tegyeremet. A Ferika az ilyen, az beteszi valahol a lábát, feltérképezi, hol a kijárat, mint egy Jason Statham. Gyerekek, profi ügynök. Mint egy profi ügynök. Hát a nem ügynök, varázsló. Gyorsan be.
Áttalál nekünk a hülye. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll Hey, still be Slepel. alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Az meg hol leanyó, majdnem észrevett. Mi a fene? The key. Is someone there? Is that you, Peeves? Nyugi, banya, nyugi. Tuti pénz van. Úgy van. Nem hagyunk itt semmit. That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Revelio. Láda. Láda nem maradhat itt. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ó, van AI mód, ezt hiányoltam az előbb, hogy basszus, még nem lehet célozni normálisan a macskára, mert mindig a macska mellé lőttem. El akartam találni a macskát, hogy fölemeljem, ugye? Azt a mindenit. Jó, hát ezt nem tudtam, gyerekek, most már tudom. Ghost, don't let her see you. A néz. Ja? Silent as a grave. Revelio. Kekkoljad csak lefele. Revelio. Gyerünk, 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 gyerünk. Ojjajjajjajjajjaj. Ojjajjajjajjaj. Üssük ki. De bezzeg őt nem veszi észre a Sebastian, baszki. Neki jobb a varázslata, vagy mi? Hát ez hihetetlen. Engem meg bezzeg majdnem mellette ment el. Csalás. Should be in the clip. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Revelio. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Ezeket összegyűjteni, meg ki tudja, hogy mikor fogunk idejönni everyone legközelebb. from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Revelio. Az a baj, hogy azt a ládát én megint nem tudom kinyitni. Secrets of the darkest arts. I'm impressed.
Oh. Mindjárt rendet adok. Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Megölöm. Thieves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Sietni kéne akkor, nem? Esetleg. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Ah. Repairer. Ennek a szemnek a szeme se áll jól. Bármi történjen, ez a fickó nekem nem tud újat mutatni. Úristen. Lumos. Of course, traces of ancient magic. Megint. There must Mi be a more to lószar ez? That's it. Lumos. Az megint egy legendás cucc. Revelio. Where might this lead? Hát baszki, itt voltunk. Amikor jöttünk a professzorral, nem? Hát valami ilyesmi helyen legalábbis is. Ez itt van az iskolában lényegében, tehát itt van ez a... Tehát, hát most nem is igazából itt a helység. Ezen a helységen van a hangsúly, hanem azon, hogy... Revelio. Accio. Ah, I need to wake up that rune over there. Incendio. Hát de bazd meg, hát hogyan? Ja. Jó van, gyerekek, jó van, hát most... Istenem, hát nem tudtam. Azok ott kik? Ja. Ne fasza! Not surprising. Guards at the ready. Incendio. Leviosa. Incendio. Accio.
De honnan volt nekünk ilyen X-ünk? Mi volt ez a képesség? Hát így indítottuk lényegében az egész offenzívát. Megnyomtuk az X-et és konkrétan kivégeztük az ellenfeleket, baszki. Aha. Lehet, hogy fel voltunk töltve, vagy mi a szar ez? Ennyi? Ennyi, oké. Hát! Ez valami akadálypálya akar lenni? Revelio. Levioso. Accio. Levioso. Incendio. Hát akkor bazd meg! Ja, ennyi, gyorsan kell lenni, az kész. De hogy lehetett átmenni? Azt hittem, hogy itt el lehet menni majd balra esetleg, és akkor valami elalakú folyosó visszafordul. Baszki! Nearly there. Merre? Let's keep my wits about me. Ja. Ja, és akkor mögöttem meg megszűnik a terep. Vagy ez mi volt? Még egyszer, még egyszer. Aha! Aha! Revelio. Tudjátok, mi van itt? Az a bajos, oda nem tudok fölnézni. Másképp működik ez a pálya, vagy tehát, hogy többféle variáció van itt az akadályoknál, vagy talajnál? Inkább így van, talajnál. Bazd meg. Itt vannak 4-en konkrétan. Ja? Ők csak szobrok voltak. Mindegy. Accio. Incendio. Na! Most ott a kombó! Ha megöl! Kombó, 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 kombó! Á, gyerekek! Atyavilág ellettesse szerintem rendesen. Accio. Mégsem voltak ők szobrok. Accio. Oda néz, ott van! Hihetetlen! És ezt mondom! Hát mitől tudtuk indítani az előbb így a támadást? Föl voltunk töltve ezek szerint, tehát ez megmarad? Egyszer fel van töltve, akkor az úgy marad ezek szerint. Jó tudni. Ez az ulti lényegében. Tudunk egyet ultizni. Bazd meg. Hát ez épp hogy. Jó nagy malac volt. De hogy ez feltölt bennünket. Aha, oké, így már világos. És ennyi. Ez az ulti. He's a book after all. Ulti. Hát az ulti az baszki mindenkit kinyír. Egy lövés. És gyanítom, hogy a trollnál is ugyanez volt. Megfejtettem. Szívesen.
Hát ez menő. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form Pörgesd föl magad, hogy bármi van, basz fel egy napszemüveget, rúgj gázt padlóig, rúgj a kurva anyát, hajoljon a lemez. A kompresszorod úgyis jobban szív, mint bármelyik csajod. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Nagyon szépen köszi, Levi, a feliratkozásod. Köszönöm szépen. Hát na! Gabben az ilyen. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! Ja. I had thought we were through with this mischief. Elviszi a balhét, így most akkor Sebastian. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came Azt a kurva! Gyerekek! Nagyon nőtt a szemembe. Sebastian. What will your uncle think? És nem köpött be bennünket. Elvitte a balhét. Elvitte a balhét. A helyzet az, hogy most akkor adósai lettünk. Bazd meg! A szívemre akar hatni direkt a Sebastian. Szerintem ez egy csel. Ez direkt egy csel volt most Sebastiantól. Higgyétek el nekem! Ez biztos. Tuti! Ez egy óriási csel volt itt konkrétan most. Higgyétek el nekem. Így akar a markába tartani Sebastian, ugye? Hogy tartozzunk neki, ugye? Ennyi. Ugye? Lehet Antal, lehet. Hát így van, Piró. Jó, de várjál! Állj meg azonnal, hát bazd meg, éjszaka van. Rejtőzködik-e ugyanúgy? Vagy nem? Hát a csicskásává akar tenni, így van. Sebastian. Senki nincs itt. Az ki szabadon.
Bocoroghatunk? Éjszakába? Egyes egyedül? Mi van? 8-as van a homlokomon, skacok, azért mert én vagyok a kiválasztott varázsló. Most ez ennyi. De mi ebben a meglepő? Igen, moshatom majd az oksját meg a szoros gatyáját. Sebastian. Nagyon nagy urfangos ez a fickó. Nagyon nagy. Urfanggal rendelkező diák. Csibész. Nem szoktam én nyakkendőbe itt héderelni. Hát héderelni valóban nem, de amúgy meg szoktam. Hát, ja. Miért, amikor Harry Potternek villám volt a homlokán? Azt se szóltátok meg. Engem miért kell? Én vagyok a kiválasztott, basszus. Hát most ebbe a korba, 1800-ban vagyunk. 1800-as évek elején. Harry Potter meg 200 évvel később van majdnem. Hát azért... Ugye? Hoppá, Piton! You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Így hátulról olyan volt, mint hogyha Piton lett volna, nem? I was able to search the restricted section Hát while you eléggé were with Professor hajnalka. Black. Ilyet, nagyon fémáról veszel. Többenet. Na, professzor úr. Ezt kap ki. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Igen, ez még a ballagásról megvan a nyakkendőm. Honnan tudtad te is? Ezt valaki adás elején eltippelte még. Menj már! Ez ilyen egyértelmű. Istenem. Still, I will need time to study what remains. Ez 10 akárhány év ezelőtt lett így megkötve. Ilyen szarú. Ja, may take igen. some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Revelio. Ha már megvan. Jobb hátul láda. Köszönöm. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Látszállal kell megint beszélni. Ó, Istenem, úgy tudtam. Úgy tudtam, hogy ez a csaj. Hát, ja, itt van a térkép, csak... Igen? Engedd el a kezem, légy szíves. Ja. Hát... Micsoda? Elég nagy, nem? Elég nagy. Ezek is vannak közösségek lényegében? Ebben a térségben? Érdekes, hogy... Milyen banditák is vannak, dungeonök. Have asked that I teach you an additional defensive spell. Érdekes ellenőri, kérem szépen. I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Revelio. Találkozzunk akkor a látszállal. Más tevéken tudunk tenni. Várjál csak. Hogy is vagyunk itt, kérem szépen? Küldetések? Menjünk ide. Órára. Még úgyse voltunk. Ez a, nem tudom, ez a növénytan, vagy... Biztos érdekes. Szerintem ez az egyik feltétele annak, hogy tudjunk tovább haladni. Küldetésben. Még nagyon kevés helyen voltunk. Az iskolába cirkálunk fel alá. Éve. Ja, meg hát azt kéne igazából megkeresni, vagy hát nem tudom, hogy ez mennyire tartozik még a tutoriálhoz. Lehet úgy. Hát az a helyzet, hogy még az egyes szintű ládákat sem tudtam eddig kinyitni. Revelio. Ami azért elég gáz. Ezek elég... is. Szár néz ki. Arborétum, vagy minek mondják ezeket? Nézd, egyes ajtó. Nem lehet kinyitni. Ez könyörgöm. Nagyon le vagyunk, még mi marad. Én azt érzem. Durván. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Aranyos néni, ja. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then,
Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ajaj. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! Atyavilág. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. Na. Mondjad, babám, mi a helyzet? Yes, Professor. Na. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult Professzor to get a öregem, grasp az velünk egyidős szinte. Hát az professzor. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Mi van? Figyelj, én varázsló vagyok, baszki, nem kertész. Hát hülyének nézel, te banya? Atya úristen. De nem hiszem el, komolyan mondom. Komolyan mondom. Mi van? 10 perc? Itt nem állok itt 10 percig. Megyek, addig repülök. Frankó, 10 percig itt kell állnom. Hát akkor gyerekek, addig Dumcsi, mi a helyzet? Hogy vagytok? Hogy telt a napotok? Jaj. Na. Nem csak vicceltem. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about it. Komolyan, Matesz, te eljöttél innen, azóta sem mentél vissza. Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses Gyanítom, hogy én outside is the cauldron. így fogok tenni. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, Aranyos csaj, de... Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the Ebben nem other élünk greenhouse. meg. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. De hát ez Come back and is... see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. Valamilyen értelme ennek is biztos, hogy lesz amúgy. Nem tudom, hogy mi. Biztos, hogy lesz valami. Na mindegy, menjünk akkor a dolgunkra. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Ezeket így belegyűjteni? Your with Sebastian. Ajjajjaj! Jó van, ne nyanizzál már, hülye gyerek, menj a dolgodra te. Itt se vagyok. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. Mit csinálsz? I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull Akkor from pizzá. crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. No offense.
Máshol! Incendio! Maradj le! Ja, gyerek. Kis nyaligép. Nem szeretem a nyaligépeket. Here we are, home of the Chinese chomping Revelio. Jaj, gyerek, megint itt vagy. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Na mindegy, ezeket összegyűjtögetem, majd eladjuk. Igazából elfér nálunk, nem? Mi van? Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Az kemény. Not like stupid Hát booty egy trees növény. and bouncing bulbs. The Jó, kind of hogy plants that have your back összeszedegettem in a akkor itt fight. az előbb. Not saying you can't go it alone. Varázsbomba. Well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and Deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Olyan kis visszafogott ez a gyerek, olyan kis jó... Revelio. Jó fiú, jó fiú. Nem szeretem az ilyen jó fiúkat, megjátsza magát. Biztos. Na jó van. Most akkor tényleg itt hagyjuk? De nem, most vissza kell jönni. A Garlichoz. That helpful reminder as to why we should always Elég wear 5 our perc. hide gloves. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Nagyon sok idő. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Ez most a rendezvúra hívott, vagy mi? Burkoltan, persze, nagyon burkoltan, extra burkoltan, mindig így szokott kezdődni a pedagógus és a diák közötti kapcsolatnak az új szintre léptetése, ez biztos. Barítja hát. Off on another adventure, are we? Az mit csinál? Mondom, hát ha elejti. Hát jó van, kis gonoszkodás kell. Júj. Oké. Na most akkor várjál, most mi van akkor? Hova kell menni? Potion class. Aha, most akkor ez következik, meg a natíval kell találkozni. Jaj, de jó, menjünk akkor oda. Menjünk oda. De várjál, most ez ki is lett jelölve?
Oda kell menni. Jó. Hát akkor kicsikét legalább sétálunk, de várjál. Hát most egyelőre még nem oldottuk fel a hipogrifet, vagy most mi van? Mert mi úgy kezdtük a játékot, hogy egyből bedobta a hipogrif. Feloldottunk egy hipogrifet. Na? Hát figyeljetek ide, most nyilván ez a barna, ez azért annyira, hogy nem megy ez a szethez, de ez itt nem olyan rossz. Micsoda? Hű, basz. Nagyon fullos. Ez jöhet. Nagyon jó. Fejfedő. Ha. Jobb lesz a védekezés. Ezt gyorsan átalakítjuk, nekünk nem kell azért fejfedő, mert a lombkoronánk az mindennél többet ér. Ja, jó. Ez nem is olyan rossz. Hát nem olyan rossz, de... Van ennél jobb. Áll. Hát most nem sok ez a sár. Lehet, hogy jobb lenne inkább az alap. Ő. Hát ja, legyen inkább ő. Ez passzol a szethez. Elég jó. Oké, mehetünk. Arti is nyír. Antal. Ez igaz. Legjobb védekezés a támadás. Én is mindig ezt szoktam mondani. Felséker. Ne tegyél úgy, mintha nem. Yeah. Rebellion. Nincsen meg a 10-es szint. Kurva életbe, adjatok már egy seprűt, hadd repüljek. Most végig futhatok. Ez a GPS, ez mindenfele vinne engem szerintem most. Az a fa. Á, gyerekek, de ide majd most már nem restartolunk. Eddig nem restartoltunk, akkor most se. Szerintem majd holnap úgy folytatjuk, fölrakom az új drive-et, aztán meglátjuk, hogy mi változik. Ha egyáltalán lesz változás, persze. How nice to see you, my young friend. Ja, bár. Hoppá! Ennyire szabadon lehet mozogni? Védelmi cuccot rakunk fel. Ja, hát jó, hát most figyelj. Egyszer csak meglep a rohadt paraszt a csúnya bokorból. Akkor azért kell a védekezés. Ugye, hogy kell? Úristen! Hova jöttem? Várjál! Valamiért most azt hittem, hogy én a pókemberben vagyok. Így, erre. Így. Vagy nem erre? De erre. Nyugi, bízz be! Bízz bennem, jó lesz ez. Hát na, hát légvonalban megyünk. Most annyi, hogy seprű nélkül. Mert még nincs. De úgyhogy remélhetőleg lesz minél hamarabb.
Jó van, menjünk le a partra. Bírja ez a sapát azért, stram gyerek. Perike az ilyen látod. Megint. Vér nem válik vízzé. Revelio. Aha! Aha! Hoppá! Hoppá! Lehet itt majd bányászni ezek szerint? Meg ilyenek? Moonstone? Itt van egy dungeon. Az mi az anyád? Bemenjünk? Ez ki fog nyílni és ott... Ott meghalunk. Menjünk meghalni? Szerintem menjünk. Accio. És így leveg, azt hittem, hogy máshogy fog. Ennyi? Levioso. Mi van? Incendio. Aha! Baszki! Lemenjünk? Lumos. Revelio. Totálisan véletlenül jöttünk ide, és... valami biztos, hogy lesz. Mégse. Egy láda. Ennyi az egész? Hát jó. Oké. Ezt is megtudtuk. Az ott mi? Incendio. Kocka? Ide is? Accio. Incendio. Ez mégis mi? Revelio. Hát ide vizet kell hozni, vagy mi a fene? Ez ki az anyád? Mi van? Levioso. Accio. Levioso. Megölöm. Accio. Adjad neki a kombót, gyerünk, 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 pitty-puty! Ilyet még úgyse öltünk meg. Kocka megy a kőre. Bebagolt. Tehát akkor a kockát kellene ide húzni? Csak bebagolt volna ez? Tényleg? Hát nem. Így ez bebagol. Ez be tud bagolni egyáltalán? Így. Az állat bagolt be. Elnézést kérek. Rendben van. Oké. Jó, akkor azt ne erőltessük, menjünk innen tovább, az kész. Hello. Hát ezt majd később megfejtjük. Biztos, hogy a játék megmutatja, hogy ezt hogyan kell megcsinálni, úgyhogy szerintem kár erőlködni itt most. Vajon ezt hogyan lehet megoldani? Revelio. Lumos. Jó napot kívánok! Egy táska,
Láda. Revelio. Hoppácska. De jó, hogy benéztünk itt. És már mehetünk is tovább. Ennyi. Szia Kizsó. Szia Stark. Tetszik a játék. Jó. Várom a folytatást igazából, hogy tudjunk szabadon krúzolni. Hát az optimalizációval én nagyon nem vagyok megelégedve igazából. Hát egyszer tök jól fut, egyszer nem fut jól. Hát nekem ennyi problémám van jelenleg. Ennyi. Ez nem olyan hű, de nagy. De szerintem majd ezeket általában elég könnyen javítják. Most mi van? Atika, mondjad, mi van? Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right. Agreed. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. De jó, amúgy eléggé hasonlít rá a tökök miatt. Az a baj, hogy ezt a csajt nagyon nyomja nekünk a játék, kurva életbe. Erike meg nem szereti ezt a csajt. Hagyjál békén, kopjál le. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. Nem akarom beavatni. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? De ott neki csomó láda van, francba. Ha mindegy. Mi folyik itt? Meg lehet horgászni vajon? Remélhetőleg. They must have come this way! Think! I've no idea who it is you think I might have seen. Banditák! I'm busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Wingardium Leviosa! Right. Now, this has become... I'll watch the light go out of your eyes.
Azt a kurva, ez valami nagyon nagy cucc lehet. Engem mondjuk ez nagyon nem érdekel valahogy. Na jó van, gyere öreg. Mit akarsz? I'm not going anywhere with you. You're here. You can go for my body! I hate Hogwarts. You've made a great mistake. Ja? Nem is arra nézek, azt nem tudok hibázni egyszerűen. What on earth just... Azek Ferike. I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. Ellenkező irányban nézünk. Mint amerre dobja és bejön. Nem tudunk hibázni. Gyerekek. You're right. És ezek után merjétek azt mondani, hogy nem vagyunk született varázslók. Ezek után. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Nagyon jó célzok. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Levioso! Accio! Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Curious.
the pyres are back where they started. Incendio! Na. Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Lehet, hogy van egy negyedik? Vagy valamit rosszul csináltam? Incendio! Nem ennyi. Ja, lassú voltam. Jól csináltuk. Csak lassú voltam. Yes, how beautiful! What a day. I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Köszi, banya! Bassza! De most ez tulajdonképpen mire is lesz jó? Oké. Hoppácska. Szia Roncsi. Szia TNC. Jó éjszakát kívánok. Óriási. Igazából vissza is mehetünk akár, vagy most itt csináljunk egy-két mellékküldetés, vagy... Might I beseech you for some assistance? Grace. Hát te ki a tököm? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name Max, is itt hagyjuk a Grace francba. Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Ó, anyám. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green.
The Pinch Smedley name is synonymous with mindenkivel csak jó intellectual fejkedünk, curiosity. basszus. We are Tényleg. known for our Eddig mindig ez volt, contributions nem? to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, Hát frankly. ő is kígyós végül But is, with all I igen. plan to discover about the world around us, Mardekár those mindenek that felett. don't yet know the name certainly one day will. De úgy más nem is tudok csinálni. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Az hol van pontosan? Nem mondod komolyan, tehát le kell menni a víz alá, de tényleg? Akkor hello! Azt a büdös. Lehet frankon úszni akkor ezek szerint. Én ezt nem gondoltam volna az a helyzet. Lemerülünk. Honnan lesz levegő? Hát ott baszki, hát nem vagyunk még katonák, hogy tudom, több percig a víz alatt legyünk. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Valami nagyon bugyog. Ha, ott is van valami. Megtelt baszki a férőhelyem, most nézem. A büdös életben valamikor el kell venni a városba. Gearslot. Ezt honnan tudom, hogy megtelt? Valamit lehet, hogy be kéne zúzni. Hát akkor mondjuk őt. Hát itt biztos, hogy nem fogunk rossz dolgokat találni. Én úgy gondolom. Ez van rajtunk, ez akkor mehet, ez 30, ez semmit nem ér. Akkor... Ez is egy nagy szar. Oké. Hát... Kell egy nő. Így most lesz helyünk azért. Föl tudunk venni 3 új tárgyat? Ez egész jó. Hát ki tudja, mit fogunk itt találni. Ahol bugyog a víz, ott valami van. Na, oda néz, ennyi. Van bizony. És hát ja, nem lehet lemenni a víz alá. Nincs búvárkund. Rövid Katinka. Hát ezek, hogy most mennyire jók. Na? Mindig nem vagyunk tele. Most mi van? Na! Passza! Mehetünk kifele. Segítettünk a csajszínak. Szia, Dudi! Hogyan fogja meghálálni vajon? Az a helyzet, hogy sehogy. Igazából... Szerintem ennyi volt a fizetségünk. Amit ott találtunk, azt megtarthatjuk. Ja, hogy nekem oda ki kell menni és visszajönni ő felségéhez. Az meg. Mint egy nagy sasszony. Tessék. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you Hati find the ruhástól. astrolabe? Bementünk aztán.
Hát amúgy... Gyerekek, na ez mondjuk egész jó. Hát ezt akartam mondani amúgy, hogy lehet, hogy hagynék én ezt a küldetést és megtartani magunknak, amit találtunk. Hát elvileg van erre most lehetőség, tehát most megtartjuk. Megmondjuk a choice-nak, hogy hát megtaláltuk, amiért bevettünk, és megtartjuk. Vagy átadjuk fizetségért. Fizessen. Fizessen. Már ki tudja, hogy mire lenne jó most ez a kulcs. Azt hiszem ez kulcs, ugye? Nagyon nem nézegettem, hogy ez mi volt. I did, but it wasn't easy. I shall need to be compensated. I see. That's fair, I suppose. A reward, so to speak, for finding the buried treasure. Thank you for recovering it. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. És akkor most... Itt lesz a többi küldetés? Vannak még itt ilyen spotok, ahol lehet ilyen, ahol érdemes lesz merülni? És hol, baszki? Hát ezt arra nem érte meg. Szerencséd van. Nem tudom, hogy hol vagy, de nagyon megúsztad. Nagyon megúsztad. 20 arany. Az meg a másik. Ezzel a szar szemétkupacra szúrta ki a szemben. De tudjátok mit csinálunk, hogyha már itt vagyunk? Idáig elmerészkedtünk. Elmegyünk. Be kéne menni a városba. Basszus, hol lehet itt eladni dolgokat? Nem lehet esetleg ebbe a kis településbe? Vagy kis falucskába? Vagy meg lehet hívni? It's like a place right out of a story. De bizony! Az nekünk már bőven elegendő. Mi van akkor, hogyha itt esetleg rosszabb összegért lehet eladni dolgokat? What do you sell here? Hello, I'm Jalal Singh. Tehát, hogy jobban megérni a városba eladni. I can answer any questions you have about the town. What do you have for sale? What can I help you with today? Jó, várjál, mert most azért találtunk egy-két dolgot. Várjál. Először nézzük meg, hogy miben tudnánk erősödni. Ebben például már is lehet. Úgy van. Maszk. Nincs. Kapka. Oké, sál. Sál is nagyon jó. Ooh. Egyes szint kell ehhez. Nem is rossz. Nem is rossz. Lehet, hogy ebbe kéne most mocorognunk egy kicsikét? Az a baj, hogy ha valaki erre ránéz, akkor egyből tudja, hogy vadállatok vagyunk.
Ha meg valaki erre ránéz, akkor meg azt fogja gondolni, hogy valami kis jófej gyerek, jaj. Mi nem vagyunk jófejek. Ütös, mocskos, utolsó szarháziak vagyunk. És hát próbálunk azok lenni, de hát... Jaj, hát ez nem úgy működik. Nem, ezeket a köpenyeket el kéne engedni, gyerekek, jó? De várjál, most rosszat csinálok amúgy. Így kell. Legyen ez! Legyen ez, és akkor sálat meg szerintem levesszük. Vagy lehet, hogy ehhez más jobban passzolna? Kell egy sál. Ez. Na. És akkor most mindent el lehet adni a francba. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Ez egészen biztos. Most Most aztán lesz lóvé. What can I help you with today? I'll have no trouble selling this. Thank you. Egyszerűbben nem lehet eladni dolgokat? Hát azért... nem rossz ez. Hope to see you again sometime. Ma, 1932-ben ezen a napon született a Ferrari leendő forma -1-es pilótája és dobogósa Cliff Ellison, aki 1958 és 1961 között 16 futamon vett részt. Bazi nagy tapsvihar, 25 nap maradt a lámpák kialvásáig. Na, Ádám, azért nagy tapsvihart kívánok neked. Köszönöm szépen a támogatást. De tényleg. És 25 nap maradt. Az már nagyon-nagyon röhelyesen kevés. Az már nagyon-nagyon. Az már nagyon. Seems a pleasant enough little place. Tegyük össze a ládákat. Hát akkor mégsem. Na jó van, menjünk a dolgunkra. Hova is akartunk menni? Órára. Órára akartunk menni. Úgy bizony. Itt lehetne teleportálni is akár. Akár. Amúgy ilyenkor este kéne belemenni az éjszakába. De nem így van? Nem lehet teleportálni? Mi a fene? Hogyhogy nem lehet? Ja, bárhol tudok? Akkor jó. Azt a büdös életbe. És így oda lehet? Ja, csak a zöldekhez. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Fölfele, lefele? Lefele. Oké.
Erike, nagyon lelkes vagy, apukám. De várjál amúgy, tehát kurvára éjszaka van, és ilyenkor el lehet menni órára. Shouldn't there be auras or Ez some elég fura, influence nem? regarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Hello! Revelio. Ja, aha, ide be lehet állni a kör közepén, és akkor várunk. Ja. Oké. Ja. Aludtunk egyet. Akkor most lehet neki futni. Oké. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. Ő ilyen As pitonkopi, fifth nem? years, you will be required Valami to reach hasonló new heights lehet of both szerintem. discipline and Fia nyúl. intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Fia nyúlszik. Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Milyen Wiggenweld Ravenclaw, vagy potion micsoda? of your own. Az You kicsoda? never know when you Ugrabug vagy a might need it. hollóhát? Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Köszi Selséken. Gyerünk! Please be meticulous when adding powder to your potions. Köszi nyúl. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. My parents considered keeping me home from school this year after the rumor. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing.
Hurry back to me when you have the feather. Édes Istenem! Ezt honnan fogok én szerezni? Aha! Ilyen egyszerű. Hát ez bennünket most nem érint. Revelio. Hát ha már itt vagyunk. A well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Adurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Aha! Óriási. Óriási. Harminc. Nagyon jó. Hát ezeket a potionöket majd gyanítom, hogy használni kell itt a jövőben, jócskán. Növelik az életerőt, védekezést. Ennyi? Csináljuk egy ilyet is. Hát ez egy picit tovább tart. Ennyi. Köszi hajnalka. Hát igen, nyúl. Hát most valakiről el kellett nevezni ezt a hihetetlen varázsló zsenit. Harry Potter. Hát nem tudom pontosan, de hát itt azért úgy gondolom, hogy ez már ilyen nagyon újra gondolt. And now we add the játék vagy világ, nem is tudom, hogy mondjam. That's odd. What's happening? Wait, it's not. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. Get it! Again. Mi a fele? Dragon Dog! What happened? Istenem! Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Ezt a herbológiát tolni kéne, nem? Onnan lehetne kinyerni dolgokat, tehát ez egy büdös nagy körforgás az egész igazából. Egyik össze van kötve a másikkal. Milyen meglepő, nem? Döbbenetik vannak. Erre most be lehet még ide menni? Haha! És ezt is majd fel lehet törni, baszki. Greetings, young Slytherin.
Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Jó van, jó van, azért nem kell ennyire udvarolni, na. Hihetetlen. Szia, pasó. Szia, Viktória. Aki kifejezetten nem Balázs. Igen. De most ezt miért kell ennyire kiemelni? Hát ezt még megvárom. Addig meg sem mozdulok. Uram, atyám. Mi ez a letámadás egyből? Döbbenet. Ez döbbenet. Azok, és akkor most folytatódik majd a fősztori? Ezek szerint? Megfeleltünk mindennek, és igen. És igen. Jó. Hát itt azért van ám még rendesen van még itt mit megtalálni. Én neked ez nincs meg, Matesz, vagy mi? Hogy jól néz ki. Na, örülök neki, pasó. Ez az, ki az a Balázs? Kiborultam valakin, hogy lebalázsozott. Igen. Az őrmester képben van. Jó van, figyeljél csak, Viktória. Hát nagyon helyes. Nagyon helyes. Hát most mit kell ezt úgy előadni, hogy ez akkor a szenzáció lenne? Hát ez az alap. Ez az alap. Hogy figyelsz? Hát azért... Hát ez, még kikéri magának, még doppergés kér magának, hogy ő figyel. Hát még jó, hogy. Vasárnap Lajossal komoly beszélgetések lesznek. Mert? Mit csinált? Csinált valamit? Szia, Máté. Bence Potter. Nem, ez Zsíros Ferenc. Hogyne? Hát, hogy... Zsíros Ferenc a bennem rejlő ős tehetség. Aki varázsló. Ez ilyen egyszerű. Az a helyzet, hogy ez a játék most így a felszínre hozta belőlem ezt a sötét varázslót. Ennyi. Akadtak problémák, úgyhogy raportra megyek. Vagyis hát Lajos, így van. Viktória, nagyon bekeményítettél. Tehát komolyan mondom, hogy kiosztottál mindenkit most rendesen. Engem is, Lajost is, mindenkit. Mindenkit. Magadat mikor fogod? Nem tetszik ez nekem. Sokan féltékenyek rád. Úgy jársz kelszét, mint egy földesúr. Vagy mint egy őrmester. Na jó van, Viktória, nekem mennem kell, jó? Ne haragudj meg. Ennyi volt. Majd legközelebb találkozunk, majd legközelebb hamarabb jössz, és akkor többet tudunk cseverészni. Nekem itt fontos teendőim vannak. Föl kell készülnem a holnapra. De nem egyszerű dolog ez. Ajnak a védelmére kell kelned. Persze! Igen, pont az ő védelmére, valóban. Hogyne. Jó van. Rendben van. Egyeztesi Arankával. Igen, így van. Köszönöm. Nagyon jó. Nagyon jó. Na, hát skacok. Innen folytatjuk holnap. Jó? Tehát holnap is riporterezünk egyet. Mit szóltok hozzá? Egész nap szerintem maratonozunk egyet, vagy valami hasonló. És kész. Tartunk egy pihenőt. Nekem tetszett a játék. Hát kicsikét azért úgy sok a duma, de számítottam rá, hogy ilyen lesz a duma. Most megpróbálom majd egy picikét optimalizálni a játékot, és ennyi. Az lehetne jobb az optimalizáció. Az sokat dobhat majd a játékon. Részemről megpróbálom jobbá tenni, jó? Jó, na jó. Na, örülök. Reméltem, hogy jó volt mindenkinek. Remélem, hogy jó végül mindenkinek.
Kicsit hamar vége lett ennek a live-nak. Hát hamar, hát majdnem, nem majdnem, hát picit több mint 7 órája megy. Jó van. Hát most mi legyen? Sokat tennivaló még, kérem szépen, nagyon sokat tennivaló. Rengeteg. Most soroljam? Nem, itt leszek akkor még egy órát. Majd inkább holnap. Mr. Gaga, nagyon szépen köszönöm neked a 7. hónapot. Bazi nagy tapsilat kívánok neked, köszönöm szépen. Köszönöm. Na úgyhogy... Innen folytatjuk, hölgyeim és uraim. Jó? Ha jó, ha nem jó, ez lesz igazából az a helyzet. Én nagyon remélem, hogy mindenkinek tetszett a játék, mindenki jól érezte magát. Igazából ez egy ez a játék, az a helyzet, hogy geniálisan meg van csinálva az atmoszféra, az nagyon jó. De mondom, azért szeretnék most itt egy picikét túlórázni, hogy az optimalizáció az jobb legyen, mert azzal még azért lehetne fokozni itt a feszültséget. Úgyhogy ennyi, kérem szépen. Kacok, mindenkinek csodás estét kívánok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Követéseket, támogatásokat. És hónapra összeszedem magam a feladványokra. Meg egy pár matek feladattal gyakoroljak. Róka, álljon meg itt egy szóra. Most akkor a nyúl viszi a puskát innentől kezdve? Hát ezt én szoktam neked mondani. Hát nehogy már. Hát megoldottam a feladványokat, pikpak. Pikpak! Hát még újakat találtam ki szinte. Bizonyám. Na jó van. Jó lehetek. Köszönöm, hogy itt voltatok. Még egyszer. És vigyázzatok magatokra. Jó éjszakát és jó pihenést kívánok. Szervusztok, üdv mindenkinek, papa. Hello, hello.